Egy új beszélgessünk részt találtunk ki közösen az egyensúlyról, és én pont azzal szeretném bevezetni, ezt meséltem előtte Edinának, hogy emlékszem, és van egy olyan videó, amit nemrég készítettünk, az pedig arról szól, hogy hogyan láthatom a gyakorlásom eredményeit, és így pont az jutott eszembe, hogy amikor 20 pár évvel ezelőtt elkezdődött az életemben a gyakorlásnak az időszaka, a hagyományvonalamban, és találkoztam mesterrel, akkor rendkívül szédülős voltam. Én úgy is fogalmaztam meg magamnak, bár a hivatalos leleten nem a pánikrohamok voltak, hanem a szorongásos depresszió, de én ezt nem így éltem meg. Én inkább ilyen pánikszerűen éltem meg ezeket a rohamokat, bár úgy gondolom, egy alapvető depressziós hangulat azért belengte ezt a dolgot, de pont emiatt a sok szédülés miatt, és bizonytalanság miatt, és hogy nem bíztam a saját tudatállapotom stabilitásával, és hogy rendkívül sokat szédültem, és pont arról beszélgettünk, hogy most, amikor végzem a reggeli jogámat, akkor meg érzem, hogy milyen stabilan csinálom meg azokat a pozíciókat, amik az egyensúly megtartásáról szólnak. Gondolok itt a fejen állásra, vagy a fa pozícióra, hogy mégis kialakult egy stabilitás, és hogy egyik videóban pedig arról beszélgettünk, vagy arról beszéltem, hogy hogyan láthatok a gyakorlás eredménye is. Ez is a gyakorlásnak egy olyan eredménye, ugye, ami nem az intellektualitás, vagy az érzelmekhez kapcsolódik, hanem ez már valódi tapasztalatként jelenik meg, és igaziból a gyakorlásnak itt a mellékhatását láttam, és nem magát a gyakorlást is. Nehezen is tudnám megfogalmazni, hogy mi az, ami pontosan elmulasztotta, vagy pontosan átalakította azt, hogy egyensúlyban érezzem magam, ne jelentkezzenek ezek a szédülések, miközben azért el tudom mesélni azt a 20 évemet, ami ezen végighajtott, és el tudom mondani azokat a módszereket, szemléletmódváltást, hozzáállást, ami hozzásegített ahhoz, hogy egy stabilitás alakuljon ki. Ez nagyon hosszúra vezetne, erre órákig lehetne beszélgetni. De ebben a beszélgessünk részben most nem én beszélek, hanem közösen beszélgetünk. És Edina is egy olyan hagyományvonalat követ, ami szorosan kapcsolódik mind az egyensúlyhoz, mint a mozgáshoz, és a mozgáson belül az egyensúlyhoz, a középponthoz, mégis az a középpont körülitti áramláshoz, mozgáshoz. Neked mi jut eszedbe erről, hogy egyensúly? Hát ezt a szédülést említetted az előbb, és egy picit ide visszakapcsolnék, mert hogy ez egy nagyon érdekes dolog. Szerintem a szédülés, egyfelől van egy ilyen alap gondolatom hozzá, hogy az idegrendszer fejlődésével, tehát hogy az idegrendszer erősségének köze van ahhoz, hogy valaki mennyire szédül vagy sem. Tehát most oda kapcsolnám ezt vissza, hogy a gyerekkorban, amíg nem fejlődött ki teljesen egy gyermeknek az idegrendszere, nagy valószínűséggel nem szédül. Ez nem annyira jó, mert hogy a szédülés, ugye az igazából a szemnek a jobbra-balra mozgatása, az meg összefüggésben van azzal, hogy ugye mondjuk milyen készségei vagy képességei lesznek, amikor mondjuk olvasni tanul. Mert az olvasáshoz ez a szemmozgás kell. Tehát, hogyha mondjuk egy gyermek nem elég fejlett még az idegrendszere, és nem szédül, akkor lehet fejleszteni forgással, addig fokozni, vinni, amíg a szédülés egyre többször lép be. De a fordítottja is igaz, hát minden paradoxonban megtalálunk valami nagy ugrást. Tehát, hogyha mondjuk túl szédülős, akkor is megoldás lehet a forgás, mert hogy akkor meg így tudom megedzeni egy picit az idegrendszerét és az egyensúly rendszerét, hogyha fokozatosan, de minél többet forgómozgást végez. Tehát gyakorlatilag, hogyha mondjuk a szédülésről beszélünk, akkor így ez, amit így igazából így el tudnék mondani, illetve hogyha nem a fizikai síkon nézem, tehát hogy a test és az idegrendszer felépítése szempontjából, akkor meg egyértelműen ugye az, amit nem tudunk kontrollálni, ami túl van rajtunk, hát ez számomra ez a halálfélelem. Tehát, hogy ez egy nagyon ijesztő dolog,
és ott egy ilyen ősi félelem kapcsol be, hogy e felett elvesztettem az uralmamat, tehát hogy itt nem tudok közbe lépni, és elvesztem a kontrollt saját magam felett, tehát ez ugyanaz, hogy ez amikor fel kell, hogy adjam, tehát hogy ez a halál élmény. Ugye beszéltünk arról, hogy ez szétdülésnek is lehetne hívni ezt a szédülést. Hogy ugye ez a szédülés, ez jelentkezhet abban is, az idegrendszer leépülésében jelentkezhet ez a szédülés, vagy az idegrendszer érzékenységében, tehát a túlfejlettségében, vagy ahhoz képest túlfejlettségében, hogy igaziból, hogy a léleknek a fejlődése még hol tart. Én ezt az alatt a 20 pár év alatt ezt fedeztem fel, hogy az idegrendszer érzékenység és szédülése az kapcsolódik a lelkiségünk fejlődéséhez is, hogy önmagunkban mennyit értettünk meg, és hogy hol keressük a stabilitást, és lehet, hogy az idegrendszerünk már túl van fejlődve ahhoz képest, ahol mi a stabilitásunkat látjuk, és azért szédül. Illetve lehet egy degeneráció, hogy azért is szédülhetünk, mert egy degenerációs dolog ért minket, ha ez most az idegrendszerre vonatkozik. Ez így saját tapasztalatként. Érdekes dolog, mert hogyha a forgást, mint egy olyan eszközt vesszük, amivel a szédülés mondjuk szerintem elég jól, bizonyos esetekben elég jól kezelhető, legalábbis az én tapasztalataim szerint, mert hogy a szédülést, hogyha el tudom fogadni, hát ugye azt is el kell fogadnom, hogyha egyszer megszülettem, akkor nagy valószínűséggel az lesz a vége, hogy egyszer majd távozom. Tehát, hogyha elfogadom egy nagyon természetes dolognak, hogy a forgással együtt jár a szédülés, akkor valahogy érvényét veszti. Tehát, hogy addig jön és piszkál nagyon, amíg én ezt így tolom el, hogy ez nekem egy nagyon ijesztő élmény. De ha bele tudok ebből lazulni, hogy uram, bocsán, hát ez ezzel jár, akkor viszont azt lehet megfigyelni, hogy valahogy így alább hagy ez a kényszere, hogy ő megmutassa magát, és át lehet venni felette az uralmat. Tehát, hogy ez igazából nagyon egyszerű példával élve, mi zajlik a testben ilyenkor, mint hogyha egy laborban víz lenne, és amikor forgatom, akkor ez a víz elkezd benne lötyögni. És akkor mi történik, amikor megállunk, és jön a szédülés mondjuk, akkor ez egy kettős érzet, hiszen a laborban attól, hogy megállítottam a kezemet, vagy ezt a forgató mozgást, még egy darabig forogni fog a folyadék, de hát hiszen én megálltam. És akkor ez egy kettős érzet, és hogy ezt nagyon nehéz kezelni, hogy most akkor mi zajlik. De hogy ha ettől nem megrémülünk, hanem tudjuk, hogy ez teljesen természetes, akkor ennek az észlelési ideje nagyon gyorsan elkezd lerövidülni, és akkor is mondhatnék rá egy ilyen magasztos dolgot, hogy ha elég tudatos vagyok, akkor ezt én pillanatok alatt leállítom. Tehát, hogy nincsen és valószínűleg a víz forgását állítjuk le, vagy inkább azt állítjuk le, hogy nagy ügynek tekintsem a vízforgását. Itt az észleléssel kell játszani. Mert hogy ami megtörténik fizikai szinten, az ott van. Tehát, hogy a fülemben az folyadék, a belső fülben, az igen, a három félkörös ívjárat. Így van, és hogy ezt nem tudom leállítani. Tehát az ott, de viszont az észlelésemet, azt rendkívül jól tudom befolyásolni. Tehát hozzá tudom szoktatni magamat ahhoz, hogy akár ez egy semleges állapotként, vagy illetve egy győzelemként nyilvánuljon meg bennem, hogy valamint túlléptem. Így van. Tehát ez szerintem... Mert nekem az jutott eszembe egyből, amikor a mester elküldött minket az első találkozásomon, amikor gyakoroltam vele, hogy a halálon gondolkozzunk. És ugye sokszor kerültük ezt a témát, most már nem kerüljük jó régóta, de hogy amikor kerültük ezt a témát a saját félelmeink miatt, és hogy milyen érdekes, hogy ennek az a halállal való foglalkozás az átüthet egy paranoiába, hogy hipohonder leszel, és állandóan valami ilyen töveg, hogyha az alapod arra van helyeződve, hogy te kinek képzeled el magad. Ha viszont feladsz abban az elképzelésbe, hogy kinek képzeled el magad, és hagyod a teljességnek minél jobban azt, hogy úgy nyilvánuljon meg, ahogy úgy szeretne, akkor ez a halál való foglalkozás akkor a nem nagy ügybe csap át, és hasonlóan értelmeztem ez a forgás. Ez így van. És hát mondjuk azt nem szoktam javasolni, hogy most így bárki elkezdjen ezzel kísérletezni, de például, hogyha mondjuk
egy közösségben az a cél, és én ezért, amikor mondjuk egy forgás alkalmat tartok, akkor ez nagyon jól lehet ezt érzékelni, hogy kialakul egy megtartó közösség, egy megtartó tér. És hogy ebben még jobban lehet azt érzékelni, hogy valahogy ez a támogató erők is segítik, mert hogy abban van egy kis veszély, hogy otthon a sok bútor között ezzel elkezdjünk kísérletezni, hogy hol van az a pont, ahol majd mondjuk nem esünk össze, vagy hasonló. De hogy egyébként tényleg ez olyan, mint az izomzatunk, hogyha lemegyünk egy konditerembe, és megfogjuk a súlyzókat, akkor az első alkalommal nagy valószínűséggel nem fogunk túl nagy súlyokat túl sokszor kinyomni. De hogyha minél többször megyek oda le, és minél többször próbálkozom, az izomzatom hozzáerősödik. És hogy igazából valahol a szédülés is egy ilyen dolog, hogy fel tudom rá készíteni a testemet, és tudom kondicionálni erre. És nem csak a testemet, mert a testemben mindig ugyanazok a folyamatok fognak végbe menni, hanem egész egyszerűen a tudatosságomat és az észlelésemet tudom máshogy és akkor ez a technika is arról szól, hogy ez nem a fast food világról szól, hanem itt is arra mi igaziból mindenkinek a tapasztalata, bár más lenne a vágyunk, az a vágyunk a fast food, amit mások készítenek el nekünk, és mi gyorsan megajánljuk. Igen, instant és megszűnt tőle, ez vonatkozik mindenre, ami gyorsan akarjuk elkészíteni, hiszen az pont nem kapunk időt a változáshoz, az nem adja meg az időt a változásra. Mindig az útban van, amit megteszünk hozzá. És hogy ez sem, hanem itt is a kitartásra van szükség. Így van. Tehát akár a halállal való szembenézésben, ugyanúgy a forgásban, ahol önmagaddal tekintesz szembe. Hát igen, meg hogy nem beszélve arról, hogy ugye ez egy gyakorlás. Tehát ez is egy eszköz ahhoz, hogy önmagamat meg tudjam figyelni, önmagamat meg tudjam tapasztalni minél több szituációban, és hát gyakorlatilag itt nem történik más, mint egy pánikreakció. Tehát, hogyha nekem bármilyen olyan dolog történik az életemben, amire egy olyan akció, amiben én reakcióként egy pánikot élek meg, hogyha mondjuk nekem van egy olyan gyakorlásom, amiben én magamat helyzetbe hozom, és ezek a pánikok meg tudnak jelenni biztonságosan, és én ezeket megtanulom kezelni, akkor akár még arra is jó, hogy ilyen folyamatoknál én tudok mihez nyúlni. Még akkor is, hogyha nem arról van szó, hogy valami megszédít, de egy nagyon hasonló folyamatot már, mivel megtanultam kezelni, ezért ez egy teljesen más szituációban is bekapcsolhat, hogy nekem nem kell megjelennem attól, hogy bizonyos dolgokban úgy érzem, hogy kiszolgáltatott vagyok, hanem engedhetek dolgokat megtörténni. Ez a pszichoterápia és a kitartás összedolgozása, és azon is túlvezető minőség, hogy megismerd a teljességedet. Igen, és a teljességnek a kibontása. Abszolút. Ez a forgás és az egyensúly. És hát igazából az egyensúlyra, mert hogy arról még úgy nem beszéltünk annyit, és ahhoz is így eszembe jutott az előbb egy gondolat, amit így elindítanék, hogy gyakorlatilag mi is az mert ez sokszor el szokott hangozni, hogy forgásnál is, meg úgy egyébként így bármely gyakorlásban, hogy a belső középpontomat kell megtalálni. És hogy akkor vagyok egyensúlyban, hogy akkor áll be ez az egyensúly, hogyha a tengelyben vagyok, ha középen vagyok, de hogy ez megint egy olyan paradox szituáció, mert hogy szintén a forgásban tapasztalt megéléseimre tudok utalni, hogy ezt úgy képzeljük el, hogy ez valami ilyen nagyon mozdulatlan valami. És hogy én szerintem ennek a középpontnak pont, hogy a biztonságát és az egyensúlynak a lényegét az adja, hogy rendkívül rugalmas. Tehát, hogy akkor tudok egyensúlyban lenni, ha megengedő vagyok. Tehát, hogy ez nem egy mozdulatlan, fix valami, hanem egy folyamatos mozgásban lévő valami. Nem tudom, hogy te ezt így a saját gyakorlásodban, hogy tudod. Ez ugye a rugalmasság az mindenképpen nekem az a kép ugrott be, amikor ahogy a téridőteret a bolygók gravitációja elgörbíti, hogy ott van egy hatalmas üresség, amiben lebegnek a bolygók, és hol találhatná meg a stabilitását ez a bolygó, és mégis ezt a téridőt a rugalmasság jellemzi, hiszen ahogy
hogy ott a bolygó kifejezi a gravitációját, ebben nem akarnék most jobban belemenni, úgy meggörbíti a teret is maga körül, tehát mi is meg tudjuk görbíteni a terünket, méghozzá azáltal, hogy nem fixáljuk le az ideáinkat és az én képünket. Ebben ez okozhat bennünk félelmet és instabilitást, illetve kialakíthatja bennünk a rendkívül rugalmasságot, attól függően, hogy hova helyezzük azt a fókuszunkat, amivel az önazonosságunkat meghatározzuk, vagy az önazonosságunkat meg akarjuk élni, vagy meg tudjuk élni, hiszen ez az egyensúly is magába benne van ebbe a szóba az, hogy egy, és ez a súly erre az egyre nehezedik rá, ezen az egyénen van ez a súly, de hogy az egyhez kapcsolódik az én képünk, és ennek van egy súlya. Igen. És hogy ezt a paradoxont beemelni így a világegyetembe, hogy görbíthetné meg a semmit egy bolygó. És aztán a mérések alapján mégis az van, hogy a téridőt meggörbíti. Igen. Ez a fajta gravitáció. Most az jutott eszembe, így példaként, hogy még az egyetemen volt egy olyan, nem is tudom már, hogy modul, nem tudom most pontosan a címét, lényegtelen, most elmondom a nevét az illetőnek, hát sajnos már nincs közöttünk, de nagyon-nagyon szerettem, Sabian Tibornak hívták, ő népi építészettel, meg kályha építéssel foglalkozott, és ő tanított nekünk rajzolást, hogy milyen műszaki rajzolást, hogy volt, amikor ugye az volt a feladat, hogy úgy kellett telepítésre váró épületeket, amiket mondjuk egy múzeumba át akarnak vinni, hogyan tudod a belső teret, ilyesmit lerajzolni, és akkor a lényegtelen, nem akarom hosszúra húzni, de az volt, és ez nekem annyira megmaradt egyetemista koromban, hogy ugye tanította, hogy vonalzót nem használunk, meg semmit, de a bútorokat, a falakat, mindent be kell jelölni rajta, és hogy hogyan tudsz, ezt biztos mérnök emberek jobban tudják, hogy ez mi, de hogy hogyan tudsz egyenes vonalat húzni, anélkül, hogy te vonalzót használnál. És akkor, ha jól emlékszem, hogy olyasmi szót használt, hogy recegtetni kell a ceruzát, és hogy ez nekem annyira megtetszett, hogy akkor lesz egy vonal egyenes, ha nem így próbálod meg így szabályosan egyenesre húzni, hanem jobbra-balra, picit finoman, leheletnyi finoman, milliméterre mozgatod, és akkor tudsz egyenes vonalat húzni, és hogy ez is most ezért ugrott be, hogy... Ja, ez a rugalmasság, hogy felismerni azt, hogy működik a kéz. Igen, igen. És a kézben van egy aktivitás, de ahhoz van egy tenzió, egy megnyomás és egy elengedés, mindig egy megnyomás, igen, ahogy a szív is működik. Hát és akkor gyakorlatilag itt a forgásnál már itt vagyunk, hogy ugye ennek is van egy ilyen dinamikája, hogy akkor tudom egyensúlyban tartani, és tengelyben tartani magam, ha mindig megvan ez a pózállása. És engedem ezt a pózállást benne. De hiszen minden így működik, még egy edzés is, hogy húzd meg, erezd meg. Igen, igen. Hát az egész élet egy ilyen... Csak most kiderül, hogy ez egyenes vonal rajzolás, és a húzd meg, erezd meg. Igen. Mint ahogy asszonyka itt fekszik, most megengedtük neki, hogy ide feküdjön, előbb meg még nem engedtük neki. És most túlzásba esik. Igen, és most akkor húzd meg, erezd meg a tanítását. Asszonyka itt bemutatja nekünk. Még mondanál valamit az egyensúlyról? Hát szerintem majd lehet, hogy legközelebbi beszélgetésben szóba kerül. Nagyon köszönjük. Köszönjük. Jajó.